Hermafrodita a lányunk, bazd meg! El kéne mondani neki, mert ez nem élet, bazd meg, hogy abban a hitben tartod őt, hogy ez normális dolog, pedig kurvára nem az, úgyhogy mondjad meg neki, bazd meg, mert én... Drágám, még csak 13 éves. Még nincs itt az ideje. Nincs itt az ideje, bazd meg, és veled mi a helyzet? Az egy dolog, hogy én 8 évesen megkurtam a takarítókat az óvodában, de az más volt. Ő neki még nem kell tudnia erről, hogy kinek milyen van. Oh, fölbasszol engem, bazd meg, én legszívesebben ilyenkor hozzád vágnám azt a kalitkát. Tudod mit? Akkor kedves leszek hozzá, járok neki egy kis örömtáncot, és akkor hát, ha nem lesz neki olyan kellemetlen, amikor megtudja, hogy képzeld el, te valami tonszülött vagy, akinek egyszer van fasza meg pinája, ez olyan normális... Tudom, csak fejezd be, nem táncolsz jól. Miről beszéltek, apa-anyu? Vagy anyu-apu? Nincs semmi amúgy, csak anyád táncversenyre készül. Az hogy fog, mikor ott lóg a lába között a hatalmas nagy fasz, nem? Aha. Úgy elég nehéz Hát igazából jelentkezni akar az X-faktorba. Akkor énekelni fogsz, és majd férfi vagy női hangon fogsz énekelni. Figyelj, el kell mondanom, hogy... Nem, igen, anyukádnak is 2 van, igen, ahogy nekem is. Nézd kicsi lányom, ez olyan dolog tudod, hogy... Apa, érzem a faszod, ez egy tökéletes bizonyíték arra, hogy nem csak pinád van. Nem kéne beszélned róla senkinek, jó? Főleg az iskolában, mert ezt megtudja valaki, nem az, hogy megtudja, mert ugye tudják, csak mármint, hogy azt, hogy mondj valamit. Akkor megyünk az X-faktorba? Egyébként férfi hangon is tudok beszélni. Igen. Annyira szeretnek téged, apa. Ja, majd elkísérjük a nyári X-faktorba, persze.